Sziasztok, én Max vagyok. Én pedig Szilveszter. Ez pedig itt a Ráber Ride. Nem minden nap tudunk egy ilyen különleges embert és egy különleges autót bemutatni nektek. Sándor Lincoln Continentalja egyenesen Amerikából, Michiganből érkezett ide hozzánk, és tengeren túlon is egy ritkaságnak számít. Ismerjétek meg Sándor Lincoln Continentaljának történetét. Tartsatok velünk! Szeretném nektek bemutatni az ifjabb és idősebb Nagy Sándort, az autó tulajdonosait, akik most először is szeretnék gratulálni ez az autóhoz, és szeretném igazából első körben megkérdezni, hogy hogyan sikerült ezt az autót, vagy hogyan kezdődött az önök története ezzel az autóval. Sziasztok, Sanyi vagyok Győrből és Győrben. Az autót 2008. júniusában találtam meg az eBay-en. Szoktam autókat nézegetni máig is. A gyerekkorom óta akartam valamilyen amerikai kocsit, az ilyen korabeli amerikai filmek ráhatására, egyszerűen így ezek kezdtek érdekelni, és ugye véletlenszerűen rátaláltam erre a Lincolnra, nem konkrétan akartam pontosan ilyet venni, árba is kedvező volt, szépen nézett ki, és akkor úgy sikerült oda valahogy bejelentkeznem az eBay-re, és elkezdtem licitálgatni az autóra, akkor még csak úgy próbaképpen. És egyszer csak kijött a történet, 17 licit után jött az üzenet, hogy megnyertem az autót. Szóval most akkor mi lesz? Itt nincs visszaút, egy ilyet akartam, akkor tessék, most itt van. És hát gondolkodtam rajta, meg gyorsan dönteni kellett. A Burdonos Balázsnak szóltam, írtam, hogy hát félig megvettem egy 76-os Lincolnt az eBay-ről, csak hát az a helyzet, hogy Michigan államban van, kicsit messze. Gyorsan számolja ki egy nap alatt, hogy ezt kb. Mennyi lenne ide juttatni, beszerezni, egyáltalán megérni, szállítás, díjak, ilyesmi. És akkor a Balást is hirtelen feladat elé állítottam ezzel, de hát sikeresen elintézte a pénzügyet, az autó ideszállítását. Byron Center nevű kis michigani kisvárosból vettem meg. Az ottani eladónál se volt sokáig az autó. Kb. Úgy egy hónap múltán tudták teherautóra rakni, és onnan elvitték a Baltimore-i kikötőbe, majd onnan hajón Bremenhavenbe, Németországba tették ki. Elég soká kaptam meg az autót, mert október 18-án tudtam átvenni abba az évbe, tehát hónapok múltán érkezett meg. Szét is rúgták, törték a vezető oldali ajtó panelját, tehát a legelső dolog, amit azt kellett javítani, hegeszteni. De működött a kocsi, ment, csak hát nem volt rajta semmi vizsga, meg nem lehetett még használni az utcán. És akkor ezt a Balázsral lebeszéltük, hogy ugye ez csak veteránra lehet az ilyen autót levizsgáztatni, minden le volt beszélve, vártuk, hogy érkezzen az autó, egyszer csak üzent, és a régi József Attila úti telephelyükre érkezett meg, és hát lepapíroztuk, intéztük az adásvételt, kifizettem egybe a kocsit, akkor nagyon szerencsém volt vele, mert hát 160 forint volt a dollár árfolyama, és mondták, szó szerint 1000-ével hordták ki a régi amerikai kocsikat az anyaföldről. Én is szereztem egyet ilyen módon, és hát éppen most múlt 15. éve, hogy nálam van. Rendbe kellett tenni a vizsgára, ugye ez dupla vizsgás autó, mert veterán, meg műszaki, és még csak piszkos sem lehet a múzeális minősítő vizsgán, főleg az első nem, mert ott a döntő, hogy sikerült vagy nem. Tehát nagyjából eredetműnek kell lenni, ahogy a korszakban meggyártották, ahhoz passzoljon, ami csak lehet. Most, hogy így elmondta igazából a történetét, azért, hogy belemássunk egy picit a mélyére is, hogy valamit esetleg az amerikai tengeren túli életéről tudunk, hogy kié volt azon kívül, amit mondott a tulajdonosa, és mennyi mérföld volt akkor benne, amikor bejött. Annyit ki tudtam deríteni, hogy ugye az autót a Michigan álombeli Vixonban gyártották ezeket, 50 éven át működött az üzem,
több mint 6,6 millió autót gyártottak ott, a Lincolnokat többnyire, a nagy Thunderbird rokont is, mert ennek van egy ilyen technikailag azonos testvére, a Ford Thunderbird, és akkor hát újonnan a Pfeiffer Lincoln Mercury kereskedésbe adták el, Grand Rapids városába, az is Michigan államban, egy Arnie Hansen nevű illető vette meg újonnan, október 15-én rendelte meg, tehát 75-be. 75. Az október 3-án mutatták be a 76-os modellév Lincolnjait, 15-én ő megrendelte, vagy voltak olyanok is, hogy maga a kereskedő rendelte meg az autót, és akkor azután árulták. És november 26-án gyártották meg igazából, és január utolsó napján lett eladva az említett kereskedésén. Ez az Arnie Hansen, aki az utasoldalon benne van a neve, ő volt az újkori tulajdonos. És akkor ahogy megérkezett az autó, ugye, ahogy mondta, a Woodonhoz, őrök átvették, és akkor utána mi történt igazából az autóval, hogy ugye mondták, hogy felújították az ajtót, és akkor onnantól kezdve mi kellett ahhoz, hogy ez az autó magyar forgalomba kerüljön, a magyar utakon tudjon gurulni? Néhány műszaki javítás kellett rajta, igen, először az a szétrugott, széttört ajtópanel, meg a féket kellett javítani, kellett fékcsövek, új főfékhenger, az alját lekezelni, a motorteret szebbé tenni, egy-két festési hiányosság, a viniltető körül volt repet vagy csúnya, és úgy, de nagyjából úgy működőképes volt az autó, tehát 8 hónapot volt úgy garázsba, hát néha-néha ott a garázs mögötti kavicsos részen merészeltem oda-vissza menni vele, hogy mégis működtetve legyen. Meg hát, hogy hallja a hangját, mert az is zseniális. És az OT vizsgán igazából egyből át is ment, ahogy ezt így megcsinálták, ezek a fékeket, meg minden, sikeres volt a vizsga. Igen, ez előre be kellett jelenteni, akkor még Veszprémbe lehetett, és akkor volt egy ilyen, hát az első alkalommal szigorúbban nézték az autót, még azt is, hogy működik-e az ablaktörlő, meg a lámpa, meg minden ilyen, hogy néz ki alul, most már szebben. Az utolsó csavarig átnézték. Igen, és akkor utána következett a műszaki vizsga, ezt már Győrbe tudták intézni, és akkor még el kellett utaznom Pestre, mert a veterán autók ügyintézését ott végezték, tehát ott kaptam kézbe az OT rendszámot, ami ugye az old time jelenti, és ugye a 2-es, az a 0-tól indultak ezek, és ez a 2-es, tehát már elég korai kiadás mostanról nézve, 2009. június 18-án lett forgalomképes, tehát amikor azt mondták, hogy itt van a forgalmi a rendszám, és akkor onnantól mehet az utcán. Nagyon csodálom egyébként, hogy így fejből ennyi adatot meg tudod jegyezni, mert megmondom őszintén, hogy ez nekem így már most... Persze benne volt egy biztosítás kötés, azt a helyszínen eljött a biztosítási ügyintéző, mikor intéztem a Pesten a papírokat, oda el kellett utazni, akkor még ez volt, és akkor onnantól forgalomképes lett az autó, hogy rá lett téve a rendszám. Úgy jegyezték be forgalomba, hogy amit én adatokat megadtam róla, mert igazából ugye semmi előélete nem volt Magyarországon, tehát először nálam került forgalomba helyezésre. És ez hányban vagyunk így időben, hogy 2008-ban ugye érkezett meg, ezt mondtam, és akkor 2009 júniusától ott már a magyar utakon már gurult. Igen. És innentől kezdve már az önök tulajdonában, és onnantól kezdve mi történt az autóval, műszakilag, utána igazából mi volt az, amivel a legnagyobb munka volt? A legnagyobb munka az volt rajta egy motorfölújítás, igazából semmi olyan problémája nem volt, működött, ment. Egy szerencsétlen ilyen motortisztító folyadékot tettem bele, egy olajcsere alkalmával, mikor először volt, és kirágta a szívóteknő tömítését, és folyton meg volt az olaj. Hát így alig észrevehetően, de spriccelte ki az olajat. Először nem is tudtuk felfedezni, hogy honnan jön egyáltalán, de nem lett nagyobb baj. És akkor ugye ezt, hogy széjjel szedjék, úgy döntöttünk, hogy akkor csinálják meg mindent, amit csak lehet az autón.
egyszer legyen meg, de akkor jó legyen. De igazából működött volna, de jobban tettük, mert egy szebbé is lehetett tenni. Ez még 2010-ben volt ősszel. Az egész motor regenerál akkor. Igen, azt a Tuboytech műhelybe csinálták, Győr-új barátok. Persze, ismerik őket. Egy olyan személyes kérdésem lenne, hogy önnek mit adott ez az autó, vagy hogy így szellemileg, hogy így ránéz erre az autóra, vagy esetleg olyan élményeket át tudna nekünk, vagy el tudna nekünk mesélni, amik így nagyon megragadtak a fejében. Hát legelőször talán az, hogy akár merre megyünk, van, amikor lemondanak az elsőségi jogukról, azért, hogy elengedjenek és megnézzék az autót, akkor jeleznek, hogy szuper, és vannak olyan különleges esetek is, ami az autóval kapcsolatos, hogy Amerikában, amikor ez az autó megjelent, egy hölgynek annyira megtetszett, hogy úgy döntött, hogy felbérel bérgyilkosokat, és meggyilkoltatja a férjét, balesetnek álcázva, hogy a biztosítási pénzből egy ilyen autót tudjon venni. Ez az ID Investigation amerikai kékfény mutatta be, hogy az autó volt a Korda stúdióban, és ott csináltak ilyen divatfotós filmbemutatót, ami sok élményt nyújtott nekünk is, mert élmény volt a felvétel kapcsán, vagy akár merre megyünk bemutató autóra, vagy találkozókra, ott minden esetben körülállják az autót, és millió egy kérdést tesznek fel. Tehát egy élmény vele autózni. És ha megnézzük, amikor így megnyomkodom, ez az úton is ugyanígy viselkedik, mint egy hintó, vagy a hajó a tengeren. Tehát nagyon élmény vele menni. Hát a karosszériája az biztos, hogy egy hatalmas, vagy csatahajóra hasonlít, és amikor jött is be, azt is néztük, hogy mennyire rugózott, zseniális volt tényleg. Említette kamerán kívül, hogy ez az autó valószínűleg egy serifé volt. Igen. Hogy ez honnan tudhatjuk, hogy ez egy serifé? Autóban úgy tűnik, hogy egy serifé volt, és teljesen nem tudtuk kideríteni, de az autón látható a serifnek a emblémája, a jelvénye, ugye azt azért minden autóra ott kint se tehetik fel, mint ahogy gondolom itthon se. Tehát ez biztos, hogy a serifnek volt a szolgálaton kívüli autója, de biztos, hogy nem használhatta sokat, mert ugye inkább a szolgálati autóval ment. És a rendszám, ami ott hátul helyezkedik el, az még az eredeti rendszáma? Nem az vagy az egy replika? Nem, az egy Michiganből származó, abból az időből származó rendszám, csak érdekességképpen van az autóba, hogy az is emlékeztessen a származási helyéről. Rajta is van a 76-os évszám, van. És a michigani fenségjel. Volt még egy olyan érdekesség is, illetve kettő is, hogy megállítottak bennünket egy közúti ellenőrzésnél, és a rendőröknél megszepettünk, hogy vajon milyen hibát követhettünk el, és kiderült, hogy a rendőrurak csak arra voltak kíváncsiak, hogy milyen autó és honnan származik. Egy másik eset pedig a garázsnál, amikor csinosítottuk, tisztítottuk az autót, éppen piros volt a vasúti átjárónál, gondolom észrevették a rendőrök, és lekanyarodtak a garázsunk felé. Akkor is meglepődtünk, hogy ajjaj, most megint mi lehet a baj, és ők is csak azután érdeklődtek, hogy milyen szép autó, és hogy került ide. Ez volt még egy nagyon érdekes sztori. Az embert egy kicsit meglepi az ilyen, de jól jöttünk ki belőle. Ez a lényeg. Beszéljünk egy kicsit az autónak a külsejéről, mert azért ez mégiscsak tehát a Lincoln csillaga is ugye tükrözi a gazdagságot és a bőséget, tehát ez a maga korában egy igen luxus autónak számító jármű volt. Mesélj nekem valamit így például a lámpákról, hogy ez milyen mechanikus szerkezet van mögötte, vagy hogyan működik, hova bújik el ez a hatalmas fedele neki igazából, tehát hogy... Hát ez igazából vákumos működtetésű, semmi bonyolult elektronika nincsen benne. Kihúzok egy ilyen kis gombot itt a vezető oldalon, és akkor egy ilyen halk cuppanással kinyitja a lámpát, hogyha megmutatom. Igen. Most. Szenzációs. És amikor sokat áll az autó, akkor így elmegy belőle egy kicsit a vákuum, és egy 2 hét múltán kb. Így lassan elkezdi kinyitni, és amikor ugye indítuk, hogy elindítom, akkor visszacsukja. Tehát ez ilyen
tömlőkön át működik, meg van benne egy vákuumtartály, tehát úgy más autóknál is találtak ki ilyet, mondjuk a Ford LTD Landau, hasonlóan működnek, vagy a Mercury Colony Park vagon, ami ilyen rejtett lámpás. Hát a külsejéről még annyit, hogy ugye ezen autókat a Continental Mark 4, mert létezik simán a Lincoln Continental, az még egy kicsit nagyobb, de másképp néz ki. 72-76 között gyártották, a 72-73-as néz ki másképpen, és a 74-75-76-ban volt ugye a karosszéria kinézett teljesen egyforma. Ez a hátsó Landaunak nevezett viniltető, ez csak a 75-76-osokon volt, de léteznek olyanok is, ami egész viniltető bevonatú, ez megtévesztő lehet, mert tehát ez nem nyitható, hanem rendes fém fix teteje van az autónak, csak így a hatás miatt, hogy ilyen kontrasztos, így illik hozzá, jól néz ki. Igen. És a motorról? Mekkora motor van benne? A motorja azt megmutatom inkább, és elmondom róla. Az óramű. Van benne, nem elektromos. Így van. Hát azért itt még a mechanika dolgozik azokkal a gyönyörű szép. Igen, ez a motor, tehát ebben a típusban ezt az egyetlen motort tették bele akkor a 70-es években. A 460 köbincses V8, az ugye Amerikában akkoriban nem köbcenti, hanem köbincsben mérték. Ez a 7538 köbcenti, tehát csak ilyen motor került ezen autókba. A 4V az a 4 Venturi, tehát 4 torkú karburátoron ül ez a légszűrőház, alatta a karburátor, és így középen egy vezértengelyes, és egyszerűbb működésű, hogy tehát gyárilag ugye akkor már sajnos elfogytak a lóerők, igazából ez a motor a Continental Mark 3-ban jelent meg a 68 áprilisában, akkor 365 lóerős volt, de hát ezeket ilyen törvényi előírások, meg fogyasztás, meg sebességcsökkenés miatt, hát sajnos törvényileg erősen leszabályozták, és a 76-os modellévre, hát nem a gyártó akarta így, meg nem voltak hozzá hülyék nyilván, hát sajnos így 202-re redukálták vissza a lóerőt, de viszont alacsony fordulatszámon, tehát ezek nem pörögnek annyira, tehát több lóerős is lehetne. Ez az autó bizonyára több van benne, mint 202, egyrészt a korábban említett motorfelújítás miatt is, erősebb benne a gyújtás is, ugye hát ebben már nincsen katalizátor, mert igazából Amerikában 75-ös modellévtől kötelező volt az új kocsikon a katalizátor, hát ebből még valamikor ott Amerikába kivették, tehát az se folytja vissza a motort. Más a gyújtás, ugye modernebb a motorolaj, azt évente van benne cserélve, magam csinálom. Igazából más benzint eszik, itt van egy kis táblácska, ami 91 oktános minimumot ír elő, hát ugye ilyen úgy tudom már nem is létezik így itt. 95-öst, vagy időnként 100-as benzint is adok neki néha, tehát valószínű biztosan több, olyan 250 lóerő körül kell, hogy legyen, de még nem volt úgy komolyabban megmérve semmikor. Hát ha oda nyomok neki, akkor ugrik, tehát akár fölfele is valahol. Hát azért igen. Tehát amennyi van benne, az pont elegendő ahhoz, hogy ezt az autót gurítsa, mozdítsa. Így van, szenzációs. Súlyban mennyit ez? Hát maga az egész autó bruttó súlyra olyan 2300 kg. Még nem tudtam megmérni, nem találtam olyan helyet, hogy ezt pontosítani lehet. Úgyhogy így ez körül. A fontba mérték, ugye, ott is nem kilogramm, hanem fontba. Szoktam kitenni egy kis adattáblát, ha valahova megyek vagy megállok, és akkor azt ott meg tudták nézni. Beszéljünk egy kicsit a motorról, illetve a motornak a fogyasztásáról, mert ugye sok embert érdekel, hogy mégis egy ekkora csatahajó mennyit fogyaszthat. Ugyanitt ugye nem a fogyasztás a lényeg, hanem az élmény.
De mégis úgy mennyit kóstál egy ilyen motor? Hát igen, elsődlegesen az élmény, meg hogy jól működjön. Szerencsére még a 15 év alatt sehonnan se kellett hazahúzkodni, vontatni az autót. Mindig lehet valamit beszerezni, csinálni rajta. Hát Amerikában ezt MPG-ben mérik, ez egy érdekesség, ugye a miles per gallon, hogy egy galonnal 3,785 ezred liter, mennyit tud menni az autó. Hát ez ugye nem sokat, de akkoriban nem foglalkoztak nagyon ezzel. Hát olyan 13-14 mérföldet esetleg. Hát az átszámolva, ez vegyük úgy, hogy a 20-23 liter körüli átlagfogyasztás. Hát attól függ, hogy mekkorát kerülök, vagy ugye hol megyek vele. Igen. Akár 26-ot is fogyaszthat, de számoltam ki régebben 16-ot is. Tehát így változó tud lenni. Hát most nyilván, ha szükséges, akkor tankolok, de nem egy rendszeres használatú autó, tehát lehet, hogy az, aki a sokkal kisebb autóját használja rendszerességgel, az többet tankol, mint én mondjuk ebbe havonta. Tehát ez ilyen viszonylagos. Érdemes még említést tenni itt az amerikai mentalitásra, tehát hogy mindent igazából hülye biztosra csináltak meg, minden rá van írva, mit tegyél bele, mit ne tegyél bele. Igen. Abszolút. Igen, azok megvannak, nekem is tetszik, amikor főleg gyárilag rajta vannak ezek a kis címkék. Ami hiányzik, azt lehet hozzá kapni teljesen gyári kinézetű matricákat, címkéket, szinte mindenre kiterjedően. Ez még rajta volt, ez a caution fan, ugye, hogy itt mögötte a ventilátor van, vagy a 460-as matrica, azt vettem egy eredetit, és akkor mindig lefénymásoltattam, hogyha cserélni kell, vagy ugye elpiszkolódik, vagy használódik, akkor tudok rátenni, vagy itt a szelepfedélen az eredetileg az a matrica, azt nem akartam lekaparászni, ott a motor tulajdonságait mutatja. Ha foltos vagy így, de pont az az érdekessége, ugye hát veterán autón nem lehet minden tökéletes, pont azért veterán, hogy valami azért látszik rajta, hogy ennyi idős. Itt a radiátornak a folyadéka van, a túlfolyó. Igen, erre is így ráírták, hogy hát nehogy aki butába amerikai esetleg ide akarja a motorolajat tenni, vagy valami. Mert akkor hivatkozhatnak arra, hát van egy ilyen sajátos hülye amerikai törvény, vagy lehet, hogy éppen az a jó, hogy hát nem tudom, mert nem volt ráírva, nem mondtátok. És akkor azért ilyen túlzott elővigyázatosak, hogy inkább rá van írkálva, hogy mit, hova. Említetted nekem az emblémának a különlegességét, hogy ez egy rugós embléma. Mesélj kérlek egy kicsit róla. Igen, ez egy a Mercuryhoz hasonló. Ott annyi volt a különbség, hogy ilyen valami növényi érdekességet tettek köré. Ez a Lincolnnek ezt úgy nevezik, hogy a stand-up hood ornament, tehát a motorháztető mellett vagy álló díszítés. Ez azért rugós, hogyha valaki kutat a motortérbe, esetleg én, vagy megnézi, akkor ne törje le, tehát inkább tudja mozogni. Volt egy régebbi, ami elfáradt alatta egy ilyen feszes rugó tartja, és akkor ki kellett bogarászni, levenni ezt a nagy műanyagot, és így alá lehet férni, és ott ki kell egy ilyen nagy anya tartja, és egyszerűen le lehet venni. De ilyen is van, otthon másik 2 is, illetve egy ilyet is sikerült hozzászerezni, ez a Mark 4 külön emblémája, illetve ez a Continental felirat. Még érdekesség az ilyen mindenféle displays meg emblémák, feliratok, hogy akkoriban nem csak ezen az autón, hanem így az amerikai autókon, tehát semmi nincsen ragasztva, mindent úgy csavaroztak kis lemes csavarokkal, patentekkel, alátétekkel, mint ezt a kis adattáblát is, vagy az autó más részén hátul a Continental felirat betűi is kis lemes csavarokkal vannak rögzítve, tehát semmit sem ragasztottak, és hát az ember, mit tudom én, cserélni, pótolni akarja, akkor találja meg piszkálódjon, hogy hogyan lehet vele szórakozni. De nem esik le, tehát az ha oda tették, az biztosan ott van. Nem fog elfáradni a ragasztó, hogy na, mikor esik le, semmikor. Hihetetlen. Hát akkor még gondoltak erre, hogy ne hagyja el az ember útközben. Érdemes még megemlíteni ezeket a díszléceket is, hogy ilyen gyönyörű domború mintázata van neki, szenzációs, illetve amit az előbb is említett az úr,
hogy ha megnézitek a dísztárcsát, itt is csavarokkal van rögzítve, tehát hogy még véletlenül se hagyja el az ember, nem patentokkal, nem törik el, ez ott van, oda lett rakva, ennyi. Amit érdemes még említeni, ez a hang. Hallgasd! Szenzáció! Szépen jövünk hátrafele, itt látjuk az ablakban gyönyörű szép Bill Bless-es feliratot és logót, nagyon szépen megcsillan így az aranyszínű festés a napfénye, gyönyörű tető, illetve innen hátulról hatalmas nagy valaga az autónak. Beszéljünk még a csomagtartóról is, hogy hány hulla fér bele ebbe a csomagtartóba, illetve a pótkeréknek a formájáról, ami mögött valójában nincsen pótkerék, ha jól tudom. Igen, ez a korabeli Lincolnok sajátossága volt ez a félkör alakú ív. Legelőször volt, amikor a Continental elnevezést az 1940-es modellévre megalkották, akkor hangsúlyosabb is volt ez, és igazából abból maradt meg. Onnantól 1948-ig használták a Continental nevet, ugye, mint a Lincoln. Egy időre eltűnt, és akkor 1956-ban vették elő újra a Continental Mark II, azt csak 56-57-ben gyártották, majd a Mark III, ami szintén hordta ezt a félkör alakú ívet, az a 68-as modellévre mutatták be, és ezeken is megmaradt, tehát ez a Mark 4-es, ehhez már a 77-es modellévre a Mark 5-ös következett, az másképpen néz ki, kicsit szögletesebb és nem fekvő, hanem a szélén álló lámpája van. Majd a 80-as modellévre jött egy méretcsökkentés, modellváltás, onnantól Continental Mark 6-os lett. Ott már 4 ajtóst is gyártottak, és ugye hát jóval kisebb V8 4.9-es motort tettek bele, az 83-ig ment. A 84-es modellévre jött a Mark 7-es, az teljesen másképp nézett ki, és sokkal kisebb is lett, és a Mark 8-ig ment ez a történet, 93-tól 98-ig ott már nem is használták a Continental elnevezést, azt egy másik autó kapta, tehát mint Lincoln Mark 8-al a 98-as modellévbe fejezték be ezt a Mark sorozatot, egy kicsit azon is látszik. Hát kinyitva úgy lehet ugye indítókulcs, ez az ár meg az indítás, ezt a Lincoln emblémát félrehajtva beleteszem, elfordítom és kinyílik, de az utastérből is lehet, a kesztyűtartóban van egy gomb, és akkor a kulcs nélkül is kinyitja. Lecsukni meg csak egyszerűen le kell hajtani, itt van még ez a gyári címke, ez így ahogy jól van, hogy össze van már így, mint a használt lenne, nem akartam lekaparni, hogy újat tegyek, mert hát így a gyári, ez mutatja, hogy kell a pótkereket meg az emelőt használni, rátenni. Említésre méltó beltere van ennek az autónak, hiszen ez egy luxus autó, tehát minden korabeli dologgal fel van szerelve, amire szüksége lehetett egy akkori amerikai embernek. Említésre méltó, hogy minden oldalon szivargyújtó és hamutartó található benne, és a mai napig működik. Szenzációs. Tehát igazából mindenki dohányozhatott benne, mind a 4 ember, ahányan ültek. Gyönyörű szép prüf kárpitot kapunk, illetve minden bőrözött, puha kényelme. Hihetetlen. Tényleg, mint hogyha egy ember egy hatalmas bőrfotelban ülne éppen egy tárgyalóban, és szívná a szivarokat és viszkizgetne mellette. Hogyha emlékezünk a Kennedy gyilkosságra, azt egy Lincoln Continental autóba követték el. Az autóba ebbe egy Cartier óra van, ami csak egy luxus autóban, mert maga a Cartier óra és egy márka, és ebbe az óra található meg. Az amerikai autóknak a nagy részében született meg fél Amerika a hátsó ülésen, illetve vagy az első ülésen is, mert ezbe is egy 6 irányba állítható elektromos ülés van. A beltérben található még 14 darab különböző lámpa, ami az utasnak, a hátsó ülésen ülőknek, és található még a kezelő gomboknál
az elektromos ülésállítás, a ablak első ablak, a baloldali, az utasoldali ablak, ezek mind elektromosak. A tükröket egy gomb segítségével lehet állítani, és az az érdekesség, hogy annak ellenőre, hogy ez egy luxusautó, az utasoldali tükröt pluszba kellett megrendelni. És azért külön fizetni kell. A hátsó utasoknak is szintén megtalálható a hamutartó és a szivargyújtó is. Hihetetlen. Tényleg, mint egy hajó. Egyszerűen az úthibát nem érzi az ember benne. És a hétköznapokban, oké, nem hétköznapi autó, de mondjuk így a városban a parkolás, vagy mondjuk azt a forgolódás. Szoktam, ugye, ha kimegyek vele, akkor azzal a céllal, hogy mozogjon, menjen az autó. Tehát úgy nem megyek ki tudatosan, hogy na most valahol parkolni kelljen. Főleg ilyen hosszanti parkolásba szinte esélytelen lennék, onnan kb. Egy Ford Transitnak kéne kijönni, hogy én odaférjek. Nem szobornak vettem, meg hát ez is egy autó, hogy meg kell néha hajtani, mozgatni. Természetesen. És télire, hogyha elrakjátok? A télire nincs annyira komolyan elrakva, esetleg úgy szoktam, hogy januárban nem használom, az a pihenő. Akkor van, hogyha hidegebb van, kiveszem az akkumulátort, előtte föl van töltve, beviszem a szobába egy dobozba, aztán, hogyha újra visszateszem, meg szoktam mindig mérni, nézni, hogy mennyi. Föl van fújva jobban a kerék, teli van tankolva az autó, meg néha meg van törölve. Nagyon jó fűtés van benne, tehát nem számít, ha mínuszfokok vannak, csak hasonló száraz idő legyen, akkor mehet az autó. Igen. Közlekedésben a többi résztvevő mennyire, vagy hogy viszonyul hozzá? Esetleg segítőkészek-e? Tehát, hogy mégiscsak Szokták látják, nézni. hogy egy nagy hajó jön? Igen, az autót nézni, akit jobban érdekel, akkor elenged, de semmiféle ilyen atrocitást még nem tapasztaltam, szerencsére. A hidegindítást nem szereti, tehát ez ilyen karburátor probléma, de ha elindul, akkor tessék, akkor menne, amíg csak üzemanyag van benn, vagy út van alatta. Mondjuk áll 2 hetet, főleg hidegbe, akkor már többször kell próbálkozni, de ugye megvan az a procedúrája, hogy igazából is úgy kell hidegindítani, hogy lenyomod gázpedállal, előtte meg szoktam pumpálgatni, aztán lenyomom, és akkor indítózok röviden. Annyira sokáig nem szabad. Ha nem indul, akkor hagyok egy 30 másodpercet, azt akkor újra, vagy a légszűrőházba befújok egy kis féktisztítót. Ugye az illékony anyag fölkapja, azt akkor elindul, de hát túlzottan az se szabad. Tehát ugye nem mindegyik amerikai kocsi volt akkoriban se ilyen, ez ugye akkoriban drága kocsinak számított. Igen. De még annak ellenére, ugye, amit mondtam, ehhez is voltak feláras dolgok. Ugye a Ford, Mercury, Lincoln, az így együtt volt a 3 cég, a 3 márkanév. Mercury néven már nem gyártanak autót úgy 2011 óta. A Lincoln maradt, csak hát most már olyan autókkal, típusokkal, hogy ott is a nagy szakértők elvették a megszokott régi elnevezéseket, és helyettük ilyen hülye betűk meg számok vannak, ami abszolút nincs már rokonságba, kapcsolatban azzal, hogy melyik milyen autó. Meg az a baj, hogy most már nincs is V8-as motor újonnan, hát az azért nagyon furcsa, pont a Lincolntól, aki régebben meg csak azzal forgalmazták. Azt a mindenit. Azért harapós. Igen. Néha kell neki egy kicsit így oda nyomni, az ember érezze az erőt. Ha meg tudod állni, akkor inkább ne ülj bele. Hát
Hát ebben egy ilyen C6-osnak nevezett 3 fokozatú automata váltó van. Igazából ez mindegyik ilyen kormányváltós. Be kell tenni D-be, és szinte megy magától az autó. Ez egy ilyen egyszerűbb szerkezet, semmi elektronikus vezérlés. Olajat már cseréltem benne, egyszerűen le kell csavarozni a teknőt, és megpucolom földül meg a motortérbe. Van a váltóolajnak is a betöltő nyílása, és töltséren át ilyen automata váltó folyadékot tudok beletenni. Egy olyan 13 liter körüli fér bele, no de annyi sosem, mert ugye nem jön ki az egész, tehát az csak úgy, ha szét lenne szedve maga a váltó. Tehát úgy, mint a motorolaj se jön ki 100%. Így van. Köszönjük szépen az idősebb és ifjabb Nagy Sándornak, hogy megosztották velünk ezt a történetet. Ti pedig, hogyha tetszett ez a tartalom, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra. YouTube, TikTok, Instagram, mindenünk van. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok. Találkozunk a következő videóban, addig is, pacsi!